Sziasztok, Ákos vagyok, és ez az első Minecraft videóm. Most ott járok, hogy nem tudom amúgy az Antifont Survivor akarom végigjátszani. De ott járok, hogy egyszerűen nem tudom megnézni, hogy hol a szarban vannak a challenge-ek. Most ez mi? Hát ez mekkora csalás már? Ezt adja ki, hogyha a honlapra megyek rá, az extrém anti-farmer. Mert az is benne van. Fórum téma. Ez mi? Ja, lehet, hogy ide vannak leírva. Ilyen ekkora kicsi, olyan minike betűkkel. Nem. Nem itt van. Ez az extrém anti-farm. Itt van a sima anti-farm Survivor-t akarom meg. Anti-farm Survivor. Azt a roha! Hozzáállsz vagyok, megsikerül. Csinálom. Ez megjelenik. Emelőleg is benne van. Na. C. Most csinálok. Ja, amúgy bocsi mindenkinek, hogy húzom az időt, de ez most életmentő volt, hogy ez itt volt. De kérdezem tőletek, hogy ki a szar látja azt, hogy ott van egy ilyen kis macskakaparás. Oké. Mindegy. Az lényeg, hogy megvan. Na, akkor vissza a Minecrafthoz. Na, ott tartottam, hogy kéne mennyit bányásztam. Ami újra csak nehézkes lesz, mivel ugye itt van a sötét oldal, ahol ugye mobok vannak. Pipi. Vigyázzatok, bacik, nehogy leessetek, ugyanis értéket őriztek. Na, figyeljetek, én, hogyha éhes leszek, akkor élettöltöm magam. Második videómban kérem utána kommentbe, hogy csináljam, hogy inkább meghalljam, hogy hogy van írva, fél health-en fúdozzak, vagy inkább csak szimplán halljak meg. És meghaltam. Na, aztán. Jó, van, belekom másik izén. Egy csartba. Mert rohadtul laggolok. Egyből jobb. És nem tölti be a motot, nem tudom miért nem. Már láttátok, hogy milyen. Csak nem akarom, hogy elveszem a facsákányom. Tudom, én most a röhögéssel jutalmaztok. Köszönöm. Úgy. Tudom, de az ugye itt rohadtul fontos, mivel kezdésnek kaptunk egyetlen egy szebb fát. És ezt most nem viccemként mondom, de tényleg, láttátok, egyetlen egy szebb fát kaptam. Mindegy, meglegyen a csákány. Nem lett meg. Jó, most ezt addig szüneteltetek ennyien. Ha látnám, hogy mennyi időnél. Na figyelj, most vágok egyet. Na, itt is vagyok. Visszaszereztem az utcaimat, harmadik vagy negyedik próbálkozásra a szünet után. Itt ilyen szép kék az ágy. Na mindegy, szereztem ágyat is. De most az a hogy megvannak az utcaim, tehát most más fontos nincs is.
Hol vannak? Jó, itt vannak a zeppelingek. Nőhetne már, kinőhetne már egy... Na, mivel ugye már van 3 cobblestone, ezért szerintetek megkockáztassok egy kölcselkányt? Inkább nem, majd, hogyha kinő az egyik zeppelingem, na addig is. Nézzük a terepet. Úgy volt, hogy ugye nagyon kell takarékoskodni a fával. Ezzel kéne növelni azt a kis tót, amiben be lehet ugrani. Én majd csinálok belőle örökvizet. Vagy nem tudom. Na mindegy, ismerkedünk a tereppel. Onnan valahogyan át kéne jutni. Kell sok építő vagyok. Most kőből is kevés van. Igen, mert azt hiszem volt egy olyan küldetés is, hogy Destroy and display all spawners. 18 darab van. Igen, az most jól fog jönni. Téma Wolf. Hol van itt Wolf? Jól gondolásod? Még a Wheat Farmét, a kompassz. Az mi az a kompassz? Tudom én. Ez... Jaj, hát ez... Most... Hát ezt hülye ötletnek tartottam most venni, na mindegy. Most hogy miért én innen vissza? Arra van a hazafele? Vagy arra? Arra van a hazafele, mert hirtelen elsötétedik. És ezt most így adottam meg. Innen van építőanyagom. Random adjustment plan settings. Na. Na. Jönnek még ma fáim. Szerintetek készen állok egy faj, ja, de nincs fám. Ismerkednem kell még itt a terepen, mert csak videóban láttam, így még nem játszottam rajta. Egyszer se, és nagyon furcsa. Szerintetek megkockáztassuk egy... ott nem dinnye volt? De, az ott dinnye. És hol van a víz? Ó. Hát, lemegyek érte. Na, most egy két szabályt is lefektetek magamnak. Ott egy Fox spawner. Ezt befalazom inkább most. Majd, hogyha lesz sárkány. Jó, de hát fával is ki tudnám ütni. Még tudok lejjebb menni? Nem. Jó. Na ez most mi volt?